Összesen három napi rendet tárgyaltak a szekszárdi rendkívüli közgyűlésen a képviselők. Ezek közül az első a tavalyi évre vonatkozó városi költségvetés módosítása volt. A képviselők elfogadták a polgármester által benyújtott előterjesztést, de az éjjel szekszárd frakció tagjai által vezetett bizottságok kiegészítő véleményt fogalmaztak meg a módosítással kapcsolatban. Ács Rezső szekszárd polgármestere a közgyűlés után azt mondta, a költségvetés évközbeni módosítása rutin gyakorlatnak számít. Az évvégi főösszeg ugyanis függ attól például, hogy mennyi helyi adó folyik be a kasszába, vagy hogy milyen pályázatokat nyer a város évközben. Az 22 milliárdos költségvetési főösszeggel tudjuk zárni az idei esztendőt, nagyon sok pályázatunk megvalósult, és a következő évben is meg fog valósulni. Ami látszik egyértelműen, hogy az önkormányzatnak a gazdálkodása stabil és kiegyensúlyozott, hiszen intézményeink, a városüzemeltetés jól működött, a tavalyi esztendőben mindig keverem a 2020-2019-re, a tavalyi esztendőben jól működött. Az idei évre tervezett fejlesztésekhez szükséges 10 milliárd forint pedig ott van az önkormányzat bankszámláján, mondta a város polgármestere. Azt kívántuk jelezni, hogy a város gazdálkodása megítélésünk szerint elég ingatag lábakon áll. Jelentős hitelállománnyal kénytelen az önkormányzat működni. Egyrésztről vannak elkülönített fejlesztési forrásai, de ezeket sajnos szabadon nem tudja felhasználni, tehát a napi működéshez több százmilliós folyószámlahitel szükségeltetik jelenleg. Ács Rezső a város által felvett folyószámlahitelről is beszélt. Azt mondta, azért volt szükség rá, mert a helyi adóbevételek csak negyedévente érkeznek az önkormányzat számlájára, a városnak viszont minden hónapban ki kell fizetni a megbízott vállalkozókat. Évvégére viszont a felvett pénzt teljes egészében visszafizették. A közgyűlési többségben levő éjjel szekszárd képviselői szintén megszavazták a költségvetés módosítását, ám ők írásban több kifogást is megfogalmaztak. A város kintlevőségeivel kapcsolatban is kifogást fogalmaztak meg az éjjel szekszárd képviselői. A napirendi pontok között szerepelt emellett az önkormányzati tulajdonú cégek vezetőinek szabadságolási terve is. Ezzel kapcsolatban a képviselők úgy döntöttek, nem vonják közgyűlési hatáskörbe a kérdést.